Hogyha valaki azt várta, hogy én itt elkezdjek beefelgetni, vagy elkezdjek kiteregetni, vagy bármi, nem fogok, chat. 2 days later. Ruben Beef. Kezdjük bele a témába, Na, szevasztok, üdvözlök mindenkit. Én, azaz a legnagyobb leech, aki ebből még pénzt sem kap. Ez hogy el? Én ezt nem értem. Én ezt nem értem. Ezt valaki magyarázza meg nekem. Én szívesen segítek elmagyarázni, hogy miért is ami történt. De ahhoz, hogy ezt meg tudjuk állapítani, nézzük meg gyorsan, hogy mi történt itt röviden, tömören. Ruben rátalált egy klipre, amiben a két okos Ice azzal viccelődik, hogy Ruben lenyúlta az alapítványoknak gyűjtött összeget. Magunk is itt, mert sehova nem tűnt a pénz. Meg Csak a jótékonysági pénz, azt már elraktuk zsebbe, mint a Ruben viccelek. Jótékonyság. Ebből a klipből aztán pár streamer, például Blacky, úgy reagált az eseményekre, mint hogyha ténylegesen Ruben ezt megtette volna. És azt hitték, hogy ez szó szerint így van, és ez nem csak viccelődés volt Ice részéről. Ez nem tetszett Rubennek, mert az, hogy nem fizetett az alapítványoknak, nem igaz, és ez egy nagyon durva rágalom, ami érte őt. Ice ráírt Rubenre, hogy beszéljék meg a dolgot off-stream Discordon. Ruben hajlandó is lett volna off-stream lezárni a dolgokat, viszont szerette volna, hogy Ice bocsánatot kérjen a kövi streamjében, mert nem szeretett volna úgy fennmaradni a köztudatban, mint az a streamer, aki zsebre rakta az alapítványi pénzeket. Ezek után nem nagyon válaszolt Ice DC-n Rubennek, szóval a téma lezáratlan maradt. Sőt, Ice Blackyvel összeállva elkezdték felkutatni azt, hogy ténylegesen történt-e adománypénz elcsalás vagy sem. Kiderítették, hogy Ruben nem a teljes összeget küldte el a leukémiás alapítványnak, hanem csak azt a részét, ami az adók és PayPal levonás után megmaradt. Ezt felszínre hozva akarta lezárni egy utolsó erről szóló streamben Ice az egész drámát, ahol aztán végül hosszas elhúzás után leült Rubennel beszélni, és így végre ténylegesen le tudták zárni a témát. Abban igaza van Ice-nak, hogy Ruben a leukémiás szervezetnek nem azt az összeget küldte el, amit az emberek összegyűjtöttek, hanem kevesebbet. És Ice azt nehezményezte, hogy Ruben azt állította, hogy ő a teljes 1 millió forint feletti összeget küldte el az adománynak, azonban ez egy szimpla félreértésen alapult. Volt egy e-mail, amit streamben mutatott Ruben még a beszélgetés előtt, ahol az alapítványtól úgy kérdezett rá a donétjére, hogy utalt kicsivel több mint 1 millió forintot. És emiatt gondolta azt Ice és Blacky, hogy Ruben azt híresztelte, hogy 1 milliót utalt. Ezzel kapcsolatban megkérdeztem DC-n Rubent, és elmondta, hogy már a Charity Stream előtt szólt az alapítványnak a leadózásról, egy régi nézője pedig megerősítette azt, hogy a Charity Stream alatt többször szólt Ruben, hogy a bejövő összeget még majd le kell adóznia. Mondjuk a számomra kissé furcsa, hogy az 1 milliós e-mailre nagyon érdemlegesen semmit nem reagált, de most ettől tekintsünk el. A félreértés másik pontja pedig Ice-ék részéről az volt, hogy egy e-sport egy újságot szentírásnak vettek, a cikk meg Ruben instaposztját vette alapul, holott a még nem szerkesztett instaposztban Ruben annyit ír, hogy 1.056.820 forint gyűjt össze, az a posztban nem szerepel, hogy ennyit is utal az alapítványnak. Összességében nézve szerintem eléggé nagy az, hogy arra kerestetek bizonyítékot, hogy nem lett elutalva a pénz. Majd mikor megtudtátok, hogy mégis el lett utalva, akkor sem bocsánatot kértetek, hanem ugyanúgy megpróbáltátok lejáratni Ruben. És ezt az egész lejáratást arra alapoztátok, hogy Rubennek kötelezően le kellett adóznia a befolyt pénzt, és magától nem tett hozzá még a pénzhez 400 000 forintot, csak kb. 182 000 forinttal egészítette ki a befolyt adományokat. És ennek ellenére egy normális bocsánatkérést nem tudtál intézni hozzá az egész beszélgetésetek alatt. Inkább fogtad és kiszálltál magas lovon, mondván, hogy jó szlotozgatást. Tesi, hallod? Jó szlatozást. Csókollak. Szevasz. Az egész vita folyamán szinte minden érvelésben kikaptál, Ice. Neked láttad? De most le nem Miért? Mert az a 20 néző streamer beszélt róla, és ennyire magadra vetted? Ő ki? Igen. Igen. Ja, hogy ő ezt senki, mert őt nem nézik. Ez a baj nálad. Ne ezt hozz ki ebből. De ez most ezt mondtam. Ne ezt hozz ki ebből, légy szíves, ne forgass ki a szavaimat, jó? Rendben. Ne forgass ki a szavaimat, akkor ő a szemedbe egyenlő velem, igaz? Meg veled, igaz? Igen. Na, akkor mi a probléma? Az, hogy ő stream... Nagyon nem tudtad jól kifejezni magad, sokszor ellent mondtál magadnak. Hát... Én Rubennel is szívesebb beszélek, majd vigyár.
Hagyj élni, ember! Hagyj élni, ember! Jó, pörgesd a szlotot! Ez az. Balfasz. Gyakorlatilag egy ponton 5 percen belül 5-ször változtattad meg azt, hogy miért nem mentél Rubennel Kall. Igen, Beismerem, hogy igen. ez így fel és így biztos. De nekem ne feltételed, érted? Én csak fel akartalak hívni téged. Itt te nem akartad a beszélgetést. Nem láttam, hogy te ezt le akarod zárni. Tehát ember, nem látod, hogy mit csinálsz. Konkrétan, és te feltételeket állítasz elém azzal, hogy beszéljünk. Minden előttem. De te hazugságokkal próbálod magadat Mi? védeni. Most Ez itt mit hazudok? Meghallgatom, mit hazudok? Na, mi a hazugság? Pontosan ezért nem akartam egyébként veled kalba jönni. Akartam jönni, csak szerettem volna bizonyítékot. Én Rubennel is szívesebb beszélek, majd vigyár. Bekajáltad mindenféle utánanézés nélkül azt, amit Blacky mondott a kaszinókról, és még el is mondod, hogy nem tudod, hogy vannak ezek a kaszinós dolgok. Hogy van itt a pénz? Nem tudom, hogy vannak ezek a kaszinó szponzorok egyébként. Nekem a Blacky mondta, hogy ez a kis Nézettség bíj, után hogy... fizet egy kaszinó. Hát nem tudom, nekem a Blacky ezt Ezt mondta. most... Én nem értek a kaszinóhoz, nekem a Blacky ezt mondta. Erre igazából csak annyit tudok mondani, mint KDS. Az, hogy te dolgod lett volna ennek utána nézni, akkor minek raktad bele? Én mondjuk már alapból az érvelési logika hiányát éreztem még a vita előtt is. Többször is elhangzott, hogy Ruben mutasson bizonyítékot, hogy elutalta a pénzt, és nem csak ellopta. Ezért nem beszélni, mert egyszer bizonyíték kellett, srácok. Hát, hogyha Ruben nem ad bizonyítékot arról, hogy ő saját maga elutalta, hanem inkább húzza a balhét, ahelyett, hogy csak mutatna egy számlát, és vége lenne az egésznek, akkor az meg nekünk kell bizonyítékot keresni. Pont szerintem ez nem a mi dolgunk lenne. Megvan minden info, megvan minden proof, megszereztem helyetted, amit neked kellett volna csinálnod. De normál esetben sem annak kell elsősorban bizonyítania a dolgokat, akit megvádolnak, hanem annak, aki megvádolja az illetőt. Ennyi erővel bárki bármilyen rágalmat mondhatna Ice-ra, és amíg Ice nem bizonyítja be az ellenkezőjét, akkor az addig igaz. És mindezekre rájön az a viselkedésmód, amit az egész nevezzük úgy, hogy dráma alatt tanúsított. És nem arra gondolok, hogy a vita előtti streamekben mondtál megkérdőjelezhetően csúnya dolgokat Rubenről, bár szerintem ez is gáz, de ezt Ruben is ugyanúgy megtette rólatok, hanem én konkrétan a vita stream alatti viselkedésre gondolok. A pénzt, az oldal pedig... Ezt újra, te soha nem figyeltem, olvastam. Ja, értem. Majd mondjam végig, ne. Ugye kb. Csak azt nyomom, így én nem férek bele a keretbe. Igaz? Te sehol se férsz bele, te soha keretbe, semmilyen keretbe nem férsz bele. Ez szép magyarázat. Nem Akkor tudok most jó összespanolni arc a kaszi mögül, mert egy patkány vagy igazából. Jóval több I am helyen justice. jártam, mint te. És azt is beismerem, hogy kicsit Ruben is gáz volt, amikor olyanokkal megpróbálta felhúzni Ice-ot, hogy remeg a hangja, meg stb. Tudom, figyelj, nagyon remeg a hangod, zárjuk rövidre. Nem remeg. Ami meg szerintem különösen egy undorító move az, hogy úgy lőtted fel a streamet, hogy kerestél egy régi képet Rubenről, és alá betettél cigányzenét. Saját tapasztalatból mondom, hogy senkinek nem jó az, ha régi képeket használnak fel ahhoz, hogy lejárassák. És szerintem simán lesz olyan gyerek ezek után, aki majd osztálytárs zaklatás céljából ugyanezt fogja megcsinálni, mert a nagyon vicces példát megkapta ugyebár Ice-tól. Címnek meg megadtad, hogy Ruben vége. Majd, miután nem sikerült túl jól a stream, a VOD már egy teljesen más, normálisabb címmel került ki. Bár azt legalább tisztelem, hogy a VOD kikerült, ezt sokan nem tették volna meg, ez egy jó lépés szerintem. Tesó, nem ismerek olyan embert, aki jobban manipulál bárkit, bármit a faszinált. Eszméletlen, amit nyom. Hát, én lehet, hogy ismerek... Szerintem a legdurvább parasztvakítás amúgy Ice részéről az, hogy folyamatosan abba a köntösbe burkolózik, hogy ő csak viccelt. Nem gondolta komolyan, aki nézi őket, az tudja, hogy vicc volt. És mindeközben, amikor nemrég Ice belekerült egy kisebb drámába, ahol viccből képeket szerkesztettek róla, hogy ő kapcsolatban van valakivel, azt mondta egyrészt, hogy ilyen dolgokkal nem szabad viccelődni. Amúgy ebből vannak real, vagy lehetnének real problémák, tehát amúgy ilyennel tényleg nem jó viccelődni, meg már voltak is. De ennek ellenére szerinte az nem durva vicc, hogyha azzal viccelődik, hogy valaki alapítványtól adománypénzt lop. És ráadásul úgy nem durva vicc, hogy közben ő maga is azt mondta, hogy nem lehet az interneten viccelődni, mert komolyan veszik az emberek azt, amit mondanak. Megbocsájtok, csak nem viccelődjetek ilyennel, mert látjátok, hogy komolyan veszik az interneten, baszod azt. Utána meg kilöttök ki belőle szarul. Nem lehet az interneten viccelődni. És láss csodát,
Volt, aki tényleg komolyan is vette, amit Ice viccelődött. Tehát annak ellenére, hogy tisztában van azzal, hogy milyen következményei lehetnek a csak casual viccelődésnek, sőt, még meg is tapasztalta, hogy milyen következményei lehetnek, mert ő is belefolyt egy hasonló ügybe nemrég, nem volt hajlandó egy nyomvad bocsánatkérésre. De amikor őt rágalmazták meg Instastoryban, akkor természetesen egyből felhívta az illetőt, és leszedette vele, meg bocsánatot kéretett vele. Mint egy real story lenne, ezt leírta az Owen McKendry-nek, kirakta ezt Instastoryba, hogy látjátok az két okos, hogy mennyire. Tesó, én meg ráírtam, felhívtam az Owen McKendry-t Instán, mondom, bro, te kajak ilyen csekk hülye vagy, hogy ilyen sztorikat ráírnak, azt elhiszed, kérdések nélkül. Kajak elhiszed ezeket, érted, és kiraksz ilyet sztoriba, ilyen rágalmazást. Aztán bocsánatot kért, letörölte nyilvánvalóan, de hogy igen, az ilyen kamusztorik, meg az ilyen szerkesztett üzenetekből amúgy azokon nem érdemes viccelődni, mert azokból amúgy lehet nagyobb para is. Ice, én annyit mondok neked erre, hogy úgy bánj másokkal, ahogy te is szeretnéd, hogy bánjanak veled. Talán ezen a téren a legnagyobb hipokrita a streamer duó. Gyakorlatilag számtalan ember, akikkel jóban vannak és tartalmat gyártanak, szembe mennek az értékrendjükkel, ami abból áll, hogy rossz az alkohol, rossz a nikotin, rossz a gambling, elég egy egyszerű életmódot élni, nem kell a hamis, gazdag életmód, és járjanak az emberek edzeni, hogy egészségesek legyenek. Ehhez képest például a fent említett Blackie szokott kaszinózni. Vagy PSG Ogli, aki szintén kaszinózik, de rengetegszer iszik is. Több TikTokjában is vodkákat promotált, és eközben mutogatja a méregdrága holmiait. De ott van Shillow Steve is, aki mint Mannin a róla szóló videójában már elmondta, gazdag életmódot promótál, nikotinos és alkoholos termékeket árul, valamint szerencsejátékszerű mystery boxokat is árult. De semmit sem szólnak és csinálnak az ügyben Ice-ék, mert jóban akarnak lenni Steve-vel és Oglival a hype miatt. Steve-nek meg még be is szokott nyalni Ice, amikor ilyeneket mond. Szerintem a kaszinó szponzor az jobb, mint amit Shillow csinál a véppel. Hát szerintem akkor nem tudom. Akkor valamit rosszul látsz, meg kurvára nem. Bár lehet, hogy azért nyal szimplán Steve-nek, hogy nehogy tönkre menjen a kapcsolat és elmenjen a pénzszerzési opció, azok után, hogy ilyeneket mondogatott Ice. Hát ez a munkája mennyit ér. Na minden esetre hát Mekkora segge van, az meg. még van másfél óra. Azt mondjuk elmondták nem egyszer, hogy nem támogatják ezeket a dolgokat. Na Ogli! Ogli, geci! Már csak azért, mert amúgy barátom, és egyébként szerettem, de nem mondanám, hogy törölje le az OPS-t, de viszont nem is mondom, hogy jó kontentje van, kaszinó, stb. Azt nyilvánvalóan nem nagyon támogatjuk, de azt meg aláírom, hogy néha meg amúgy vicces, meg hát, hogy amúgy nem tudom. Az a baj, hogy ezt nem tudom pártatlanul mondani, mert jó testvérem egyébként az Ogli. Na, aha, de hogyha a spanod nyomja a promót, az oké. De hogy chilleljek jobban? Milyen spanod Ordibálok nyomja a veled? promót? A Shillow nem a saját, a Shillow nem a saját elfbárját promóztatja a gyerekével, az belefér? De, volt olyan is egyébként, igen, volt olyan is. És nem fér ő bele. nem patkány? Nem fér bele, nyilván. Oké, hogyha valaki csinál, most mit tudom én, a Shillow az elfbárokat promótál, meg abból van pénz, hogy befektetett egy olyan cégbe, attól, hogyha már összebarátkoztam vele, és utána ezek itt vannak, akkor nem fogom. Ja, hogy úgy oké, tehát ha velem összespanolsz még a... Ezt utólag veszem hozzá, mert lekatolt valamiért a hangfájl. De ha meg tudtad mondani KDS-nek, hogy miért rossz a gaminátor, és hogy törölje le, akkor ezt a többi haverodnál miért nem teszed meg? Vagy ha egyszerűen nem hajlandók ezekről a dolgokról letenni, akkor miért nem szakítod meg velük a kapcsolatot? Dolog. Ezt már én is elmondtam, KDS-sel ezt megbeszéltük, én elmondtam neki, hogy ezt a videót, amint lejár ez a szerződés, amit ő elfogadott, ezt szedje le, nem nézett utána, én lebasztam, ezt a chat pontosan tudja. Közben ti magatok is nyomtok például Csé ládanyitást, csak azért, mert megígérted KDS-nek, hogy lesz, és nem mondod azt, hogy ezt most mégse kéne. Remélem Csigó láda nyitogatás nem lesz több. Hát amúgy nem akarunk. Én már az izét se akartam megcsinálni. Én már az előző ládanyítással akartam megcsinálni, csak beígértem KDS-sel, már régebb óta, és akkor nyilvánvalóan muszáj volt így megcsinálnunk, de én azt se akartam megcsinálni amúgy. Akkor nagyon is úgy fog tűnni, hogy nektek és a barátaitoknak mindent szabad, annak ellenére, hogy elítélitek az adott dolgokat, de ha más csinálja ezeket, akkor szét van szidva. Ja, és már elég régóta ez az értékrendetek, szóval akkor a gaminátor annál a KDS-nél, aki szorgalmazta a Cségó ládanyítást, csak véletlen
véletlenül bukkant volna fel? Apámnak vehettem volna új lakást, és nyugdíjba vihettem volna őket. Annyi pénzt kifizetett volna nekünk a kaszinó, érted? Csak szimplán van gerincünk Ruben, és nem fogadtuk el. Ez ennyire egyszerű. Szórakoztató játékot keresel az otthondöglésre a nagy melegben? Akkor van egy nagyon jó ajánlatom számodra. A Gaminátor egy rendkívüli népszerűségnek örvendő app Magyarországon, ugyanis ugyanolyan kinézetre és érzésre is, mint a legendás Gaminátor játékgépek. Kezdem kicsit úgy érezni, hogy ez a szegmens minden videóban, amit Ice-szal kapcsolatban csinálok, lesz. És megváltoztam chat mióta beugatott pár festettük, mindegy. A lényeg az, hogy megváltoztunk chat. PC, kezdjük PC-k lenni mi is, és kezdjük nem kimondani az igazat, srácok. Viszont ami nagyon megfogott, és nagyon sokan írtátok, és igazatok is van ebben, de hogy lassacskán már mi vagyunk az egyetlen egy tartalomgyártók az interneten, akik kimerik mondani azt, amit gondolok, és kimondják az igazat. Úgyhogy ettől nem szerették megválni, chat, ezért vagyunk mi két okos. Úgyhogy csak annyit mondok, chat. The old Ice is coming back. I don't give a fuck. I don't give a fuck. Első dolog, ami feltűnt nekem, amikor ezt megláttam, hogy mekkora egója van Ice-nak. Szó szerint azt hiszi, hogy amit ő mond, és ami az ő véleménye, az az igazság. Ekkora egoista mondatot rég hallottam bárkitől. És kezdjük nem kimondani az igazat, srácok. Lassacskán már mi vagyunk az egyetlen egy tartalomgyártók az interneten, akik kimerik mondani azt, amit gondolok, és kimondják az igazat. Úgyhogy... Aztán arra gondoltam, hogy ez azt is jelenti, hogy akkor visszatérnek például a Silló Laurás pedofil viccek esetleg? De aztán rájöttem, hogy nyilván azért ezek nem fognak. Ennyire nem durva a helyzet. De kérdem én akkor Ice-ot. Vajon, ha a pedofil vicceknek nem örültek az emberek, és azt, hogy a pedofil viccek nem jók, véletlenül mondták volna az emberek? Pusztán azért mondogatták, hogy ezek nem jók, mert cancelölni akartak? Egyértelműen nem. Akkor esetleg nem lehet, hogy a többi dolgot is azért mondogatja a sok ember, mert egy-egy viccetek és megszólalásotok káros irányba is elmehet? Talán. Úgyhogy még nem cancelöltök. Addig sajnálom, de itt maradunk, és nagy lesz a pofánk. Őszintén megmondom nektek, srácok, én nem akarlak titeket cancelölni. Én annyit szeretnék tőletek látni, amit konkrétan a spanotok Balázs is elmondott egy interjúban. De amúgy tényleg nagyon sok jó értéket is közvetítenek, de mondtam, hogy szerintem ezen mindenképp változtatniuk kell, mert tényleg nagyon sok fiatal figyeli őket, és tényleg ezt próbálják arra használni, hogy a fiatalok is kicsit így megértőbbek és elfogadóbbak legyenek egymással. De nem hol? Bár te még a saját spanottól is erre csak annyit reagáltál, hogy azért mondja ezt Balázs, hogy neki jól menjen az üzlet. Hogy ezt tényleg nem szabad. Jó, nem akarom hátba szúrni Balást nyilvánvalóan, de szeretem, nagyon jó testvérem. Chat, mindenkinek azt kell mutatni az interneten, amivel a saját biznisze jól megy, valljuk be. De ha már úgy vélekedsz erről, Ice, hogy mindenki azt mondja, amitől jobban megy az üzlet, érdekes, hogy pont egy kisebb visszaesés után döntöttél úgy, hogy vissza fogod hozni a régi Ice-t, aki szó szerint azért volt felkapva csomószor, mert eléggé megbotránkoztató dolgokat és vicceket mondott, és sok kisebbségi csoportról is a gyűlölet fényében beszélt. Nekem ez úgy jön le megint csak, hogy konkrétan azért próbálsz megosztó lenni, és gyűlöletkeltő lenni, Ice, mert ez több nézettséget hoz a konyhára. Egyébként már ebben a streamben is próbált megosztó lenni. Na neki fix benne van a profiljában, hogy 3 prediktet csinál. 3 prediktet csinál, chat. Free Ukraine, She-Her, meg valami LMBTQ bullshit lesz a profiában, viccekő. De a legviccesebb ellentmondás szerintem ebben a klipben az, hogy körülbelül 3 vagy 4 perccel ezelőtt mondta el azt Ice, hogy ő már a könyveket nem a borítójuk alapján ítéli meg, tehát nem külső alapján próbál megítélni embereket. De 4 perccel később mégis megcsináltad ezt. Fasság, hát ebből már kinőttem. Én legalábbis. Amikor elkezdtük a streamelést, akkor még amúgy ilyen voltam, tehát látszik egyébként ez a karakteremen is úgymond, hogy régen amúgy nagyon sokszor megítéltem a könyvet a borítói alapján, de nyilván amik történtek, és ahogy én is fejlődtem a személyiségembe,
már ezt nem csinálom például, de nyilvánvalóan ez a legkönnyebb. Őszintén ezek alapján még csak azzal sem tudok egyetérteni, amikor azt mondtad, hogy kezditek érezni, mekkora felelősség van rajtatok. Éppen a semet csettintészszerűen változtatni, vagy változni valakinek, vagy bármi, és nem is akarunk feltétlen, de az tény, és tudjuk is most már, hogy azért mekkora felelősség van ténylegesen. Kezd úgy tűnni nekem amúgy, hogy a két okos megpróbál megszabadulni a nagyon fiatal nézőbázistól, és kicsit az érettebb kategóriába próbál menni. Ezt támogatom is alapjáraton. De ha már annó Norinának azt mondtátok, hogy tiltsa le a kiskorú nézőit, akkor ti ezt miért nem csináljátok meg? Vagy nektek nem kell ezt? Szerintem a jövőben arra csak egy kicsit is odafigyelnél, hogy tudod, hogy téged kiskorúak is néznek, és picit felelősségteljesen mondasz dolgokat, szerintem az már jobb lenne. Ugye kontrollálni, mert érted, de ne arra, hogy akkor te meg, érted, ott van, akkor tiltsd le őket, aki 18 év alatt van. Ja, tiltsam le a követőim 90%-át, köszi, aranyos vagy. A következő kis részlet is érdekes volt számomra. 3 videóst fogok nektek mutatni, és ha legalább egyre jól tudjátok a választ, akkor nyertek egy tát, oké? Két okos. Minket ismernek. Nagyon jó. Második 2. Ala. Jó, nagyon ügyes vagy. És a Na most akkor jó. Na most akkor a The VR-t is ilyen kisgyerekek nézik? De csak Pikket. Bazd meg! Nyilván a VR-t is sok kisgyerek nézi, de a különbség az, hogy ők nem közvetítenek káros értékeket a kisgyerekek felé. Na, összességében elmondható, hogy az Ice-nak egy nagyon nagy beégés volt. Én nem mondom, hogy le kell ezért cancelölni a két okost, valószínűleg ez amúgy sem történt volna meg, de nem is ez a célom nekem sem, hogy cancelöljem őket, hanem hogy változást tudjak elérni náluk. Csinálhatnék más contentről is videót, ami eléggé trash, például az MC Isti dráma, ami felbukkant a napokban, de a két okosban látom a potenciált, hogy pozitív emlékként tudjanak megmaradni a magyar social médiában. Ne legyetek olyanok, hogy másban a szálkát is, magatokban meg a gerendát sem veszitek észre. Zárásképp pedig Ice-nak egy üzenetét tudom ide bevágni, amit neki is és én is egyet tudok vele érteni. Man. Stop it before you start it, okay? Mielőtt valami rosszat tennél.